Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Kedves hallgatóink, bár a nyárnak még nincs vége, de mi már felpörgünk az idei 10. epizóddal. Ezúton is köszönjük annak a több tízezer hallgatónak itthon és külföldön, aki velünk tanul a digitalizáció és az innováció világáról. Úgy minden harmadik adásban biztos, hogy beszélgetünk felhőszolgáltatásokról, de szerintem olyan széles körűen még sosem beszéltünk, mint ahogy ma fogunk, ez az én várakozásom. Felhőépítő kompetenciák, disztribúció hozzáadott értékkel, felhő a saját vasunkon, felhővédelem, de KKV méretekben, akár önkiszolgáló kontra tanácsadó, mind terítéken lesz ma. A HRP rendelkezésünkre bocsátotta egy tavalyi vendégünket, a szolgáltatások üzletág frissen kinevezett vezetőjét, Király Istvánt. Üdvözlünk a stúdióban. Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást. Köszi, hogy itt vagy. Az Apple és a Spotify hallgatók kedvéért mondom, hogy Istvánt sarokba szorítottuk. Szó szerint. Így indulunk. De hagytunk mozgásteret, tehát hogy ezért. Mi most a legforróbb téma a felhőszolgáltatásokban? Mi az, amivel téged naponta zargatnak, miben kell képezned a kollégákat, és mit lehet eladni a legkönnyebben? Hát a legforróbb téma az még mindig az AI, de ezzel nem engem zargatnak, erre van külön kollégánk, hál' Istennek. Tehát nem a te ajtódon van az AI címke? Nem, van külön. A csapatomban van külön, vagy a HRP-n belül és a csapatomban is van külön AI-os ember. Ugye mi már elsősorban Microsoft-tal foglalkozunk, úgyhogy most AI területén, amire tudok neked válaszolni, az nyilván a Copilot, meg az Azure-ben található AI megoldások. Ezt a ominózus kollégánkat nagyon sokat rángatják, nagyon sok demót tartunk. Nagyon sok cég keresi most a megoldást, hogy akkor hogyan kéne használni. Nagyon sokakat érdekel a biztonság, tehát az AI biztonság. Adataim ne jussanak ki, oké, hogy odaadom egy felhős szolgáltatásnak, de csak én tudjam használni. Úgyhogy ez még mindig a legforróbb téma, illetve nagyon sok helyen látunk most lokális felhő megoldások lehetőségét kereső cégeket, tehát hogy hasonló szolgáltatásokat, mint a felhőben, de még mindig maradnánk a földön, előírás miatt, szabvány miatt, bármilyen másokból, most ez ebből a szempontból szerintem lényegtelen. És a végén majd szerintem fogunk róla talán beszélni, ha jól emlékszem, az meg az lesz ugye, hogy AI és az a földön is legyen ráadásul még, tehát hogy ezek így össze is érnek a végére. És ha jól tudom, gőzerővel építitek a nem Microsoft tudásbázisotokat is, meg kompetenciáitokat. Igen, mert ugye nagyon sok terméket forgalmazunk, több ezer terméket forgalmazunk, és Microsoftban indultunk el azzal, hogy akkor amit eladunk, azt telepítsük is fel, állítsuk is be. Ezek lehetnek felhős szolgáltatások vagy hibrid szolgáltatások, és akkor végignéztük a portfóliónkat, és akkor itt van rengeteg termék, ami egyik-másik szintén nagyon bonyolult is tud válni a beállítása egy bizonyos szint fölött, és hát miért ne adnánk ahhoz is támogatást, tehát legyen ez a value added disztribúció, amit nagyon sokan próbálnak ugye megvalósítani, nagyon sok cég próbálkozik ezzel, és szerintem is ez a jövő, azért vagyok itt a cégnél, az, hogy nem csak szoftvereket és néha meg hardvereket, néha egyikből többet, néha másikból többet adunk el, hanem akkor ezeket együttesen adjuk el. Tehát mondjuk egy hardvert azt feltelepítéssel, beállítással, illesztve a meglévő helyi infrastruktúrába. Ha a szoftvert adunk el, akkor pedig az, hogy hova kerül ez a szoftver, hol szeretnéd használni, felhőben, futó dologról van szó, on-premises dologról van szó, hibrid megoldásban kell fusson, be tudod megfelelően ezt a szoftvert, gondoltál-e a biztonságra, gondoltál-e a backupra, és akkor utána meg a legvégén, de persze feltesszük a kérdést, hogy esetleg kell segíteni az üzemeltetésben, hiszen az lenne a legjobb, hogyha abba is tudnánk segítséget nyújtani. Mi most ezt így gondoljuk. Mint frissen kinevezett sarokba szorított vezető, a második kérdésem rögtön az lenne, hogy ehhez milyen csapatot kell építeni. Tehát ma felhőszolgáltatások, vagy általában IT szolgáltatások terén mi kell kompetenciából, háttértudásból, junior és senior arányból egy csapatban. Kaptam egy fülest, hogy nálatok készül egy kompetenciakatalógus-szerűség is, hogy igen, akkor mihez kell érteni. Tehát ez is érdekelne, de nyilván mint vezető a csapat összetétel is érdekelne, hogy mi van a fejedben, mire van szükség. Most egy nagyon egyszerű setuppal indulunk, 4-en vagyunk a
csapatba. Hamarosan már 5-en leszünk, tehát hogy már meg is van a következő kiszemelt áldozat és terület is, mindjárt mondom azt is, de amúgy nagyon egyszerű setup-pal indulunk, tehát van egy level 1-es kolléga, mindig van olyan, hogy kell level 1-es szinten is segíteni, például valamilyen migráció után valamilyen skripteket le kell futtatni az on-premises rendszereken, de elsősorban inkább laptopokon, PC-ken. És ezeket a skripteket van, ahol tudjuk automatizálni, Intune-ból például, most Intune bevezetésünk lesz hétvégén egy nagyobb cégnél. Tudjuk automatizálni, de vannak olyan műveletek, amit egyszerűbb vagy ellenőrizni kézzel, vagy ha már ott vagyok a gépen, akkor le is futtatni valamit, vagy logot begyűjteni, vagy valami egyebet megnézni. Tehát van level 1-es kolléga, akkor van level 2-es kolléga, ő általában azért már migrációt végez, valamilyen felhő felé migrálunk ilyenkor. Most jellemzően ezek a munkáink vannak, majd lesz más típusú is természetesen. Most én vagyok a level 3, ez hamarosan majd változni fog, tehát hogy megtervezni, döntés előkészítő anyagokat gyártani nagyobb migrációkhoz, vagy újabb rendszerbevezetésekhez. Itt úgy képzeljétek el, hogy van most egy nagy ügyfelünk, aki megkereshető, több 100 millió forint értékben le akar cserélni hardvereket földön. És szerencsére most már minden cégnél előjön a kérdés hogy azért mielőtt megrendelünk ilyen 300-400 millió forintért hardvereket, vagy akár még többért is, nézzük már meg, hogy azért felhőbe mennyiből jön neki. És ehhez mondjuk egy komplex felmérést kell végezni. Erre vannak például én ugye a Microsoftos rendszereket ismerem, úgyhogy van erre egy Azure Migrate nevezetű tool, ami mindenki számára elérhető, és akkor itt van egy VMware-es rendszer, azt fel kell mérni, de amúgy van egy VMware-es meg egy Hyper-V is, fel kell mérni, ki kell szedni belőle rengeteg adatot, például CPU, memóriafogyasztás, nem csak az általános, hanem a píkeket figyelembe véve, a hétköznap, hétvége, tehát ezeket a különbségeket. Kicsit nagyobb merítésben vizsgálni a céget. Igen, milyen terhelés van. Igen, 30 napot szoktunk vizsgálni. 30 napot szoktunk vizsgálni, mert akkor abban van mondjuk egy havizárás valahol, ugye itt például az nem árt, hogyha megy, igen. Itt egy SAP rendszer van, ugye, ilyen 15 millió IOPS-ot emlegetnek diszk performanciában, meg ilyeneket, tehát ezt valóban annyi mérjük meg, amikor zárás van, stb. Szóval vannak ilyen level 3-as munkák, általában architecting tervezés, és akkor most, amiben akarunk bővülni, a szintén level 3-as kolléga, és egyben Power Platform is, tehát ez a low-code, no-code megoldásoknak a supportja, készítése, alkalmazások készítése is, illetve hiba elhárítása, hogyha valaki már hozzákezdett egy ilyenhez. Ez azért fontos, mert ez az AI-os vonalunkkal is összeér, mert a Copilot mögött nagyon sokszor, amikor egy chatbottal akarunk beszélgetni, akkor szeretnénk, hogyha utána a mi kérdésünk, vagy az AI válasz alapján történjen is valamilyen esemény, ez meg valamilyen Power Automate, valamilyen Microsoft no-code megoldás kell, szeretnék szabadságot igényelni, rendben, neked 15 nap szabadságod van, jó, akkor kérek 3 napot jövő hét kedre, de utána az nem, jó, az meg is történne. És ezt a Microsoft ökoszisztémában nagyon jó meg lehet csinálni a backendbe, de ez viszont kell egy Power Platformos hozzáértő kolléga. Most van egy kollégánk, aki egész jól ért hozzá, de van egy feketőves jelöltünk is, aki ennél komplexebb dolgokat is meg tud valósítani. Úgyhogy például most ilyen munkáink vannak, de lesz például, már le van kötve munkánk decemberre, egy ilyen 15 szerver és 150 tűzfal beállítása, tehát on-premises, teljesen on-premises meló, helyszínre, kiszállással, és akkor ezeket a szervereket speckó szoftverekkel kell feltelepíteni. Amúgy ezek sima Microsoft Windows szerverek, lesz közöttük Linux is, és 150 darab tűzfal, azt még nem tudom, miért kell nekik 150 darab tűzfal, fizikailag regszekrénybe bepakolva. Még ennyire nem ismerem projektet, de a megrendelés nekünk már megérkezett a rendszermérnöki munkára, tehát például a szervertelepítésre, arra már megérkezett. Szóval egy egészen szerteágazó. Vágyfülőeknek szóló lehetőség, hogy akkor visszakérdezni a kedves ügyfélnél, hogy akkor mi lenne a 150-ből csinálnak 40-et? Hát igen, ez mindig egy kérdés, hogy mennyi az optimum. De hogy ennek lehet, hogy ez az optimalizált verzió. Igen, lehet, hogy ez az optimalizált verzió, és akkor ebben a 150 az egy baráti szám. Ezt még nem tudom, majd megtudjuk. Ha mi szállítjuk a 150 darab tűzfalat, akkor nem olyan rossz. Akkor 200 kell. Elnézést. Igen, ez egy jó kérdés, amit most föl lehet tenni. Hogy, tehát itt igazából, ha te szolgáltatás üzletágat építesz, akkor el kell szakadnod ettől, hogy hány licenzt tudok eladni, mert az csak egyfajta KPI. Itt igazából te azt adod el, hogy te az ügyféllel együtt sokkal jobban meg tudod tervezni, hogy hány licenc kell, és lehet, hogy nem kell annyi licenc, viszont cserébe ebből a szolgáltatások üzletákból származik annyi bevétel és respect az ügyfél részéről, ami bőven megéri, hogy kevesebb licenzt adtál el. Itt a respect a lényeg.
igazándiból. Tehát, hogy én közvetlenül és az én csapatom közvetlenül licenszet nem árul mostantól, tehát mi azért vagyunk, hogy ne ezzel foglalkozunk, hanem ez a Microsoft csapat meg a kereskedőknek a dolga. Az ügyfél mondja, hogy neki kell 300 licensz, akkor a kereskedő ad 300 licenszre ajánlatot. Opció plusz 100. De amikor a bevezetés történik, akkor ott előtte mindig van egy felmérés, hogy akkor amúgy nem is kell ennyi licensz, mert ez megoldható ingyenes licenszsel, vagy licensz nélküli megoldással, vagy ennek kicsi kell, ennek meg nagyobb licensz kell, mondjuk egy ilyen 365 csomagban. És erre már eddig is figyeltünk, de most kimondottan, mert ez sokkal jobb, és jó itt a respect szó, hogy az ügyfél sokkal elégedettebb lesz a végén, és nekünk is. Tehát később is velünk akar dolgozni, ha meg mondjuk csak 270 licensz kell, látja, hogy nem akarja senki átverni, jót akarunk neki, és amit ott esetleg elbukunk idézőjelben azon a 30 licenszel, az annyira kevés, mert igazándiból egy disztribúcióban, egy licensz eladáson úgyis nagyon kevés a margó, ezért kell hozzáadott szolgáltatást adni, hogy de profin bevezetjük, esetleg csökkentjük is a mennyiségét, hogyha szükséges, vagy szólunk neked, hogy túl sokat akartál rendelni, mert ez elég gyakran előfordul különben. Uh-huh. És a végén meg ő is azt mondja, hogy ilyen csapattal akarok együtt dolgozni, aki beszéltek egymással, segítettek nekem, és a végén visszajönnek, hogy neked nem is kell 300, csak 270. Korábban is voltak ilyen tapasztalataim, nem csak itt a HP-nél, meg itt a HP-nél is csináltunk ilyet, és nagyon megköszönik az ügyfelek, meg nagyon örülnek neki, és akkor mi abba bízunk, hogy továbbra is nálunk fognak vásárolni, velünk akarnak dolgozni. Szóval ez szerintem egy jó hozzáadott érték. És mi az elképzelés az ilyen on-prem AI megoldásokkal kapcsolatban? Most kezd körvonalazódni az, hogy hogyan lehet ezt jól megoldani, mert eddig ugye a Covid után mondjuk úgy, hogy videokártya hiány volt. Én nagyon leegyszerűsítve, nem én vagyok a hardveres ember a cégnél. Most már ugye felpörögtek a gyártói kapacitások. Most azért van néha hiány, ugye, mert az adatközpontok elviszik, meg a nagy szolgáltatók, ugye a publikus. Aki rendel egyszerre 200 000. Hát akár több milliót is, ugye, egy nagyobb felhőszolgáltató. Úgyhogy, de most van gyártói kapacitás, azt látjuk, és megjelentek a gyártók egyre kisebb és egyre olcsóbb eszközökkel, úgyhogy így nagyságrendileg csak, hogy a hallgatók így érezzék, a mi portfóliónkban a legkisebb eszköz egy 15 centis, 15 centis kis dobozka, ilyen mikro PC, és nagyságrendileg tényleg csak ilyen tájékoztatásképpen mondom, ilyen $3000 környékén megvásárolható, de ez egy ilyen, én nem tudom jól kifejezni, nem ismerem ezeket a mérőszámokat, ilyen egészen nagy kapacitással rendelkező AI meghajtására alkalmas videokártyákkal, memóriával, csatolókkal, itt ilyen 10 meg 100 gigabitekről beszélünk, rendelkező mini eszköz. Ezt igazándiból fejlesztési célra találta ki a gyártó, tehát magyarul a fejlesztőnek az asztalán ott lehet, és mint desktop is dolgozhat akár rajta, vagy akár használhatják közösen 3-4 kis AI szervernek is, és erre fejlesztenek, és API-jal kommunikálnak vele. És innettől egészen föl a hűtőszekrény is annál nagyobb méretű, rack méretű adatközponti rendszerekig vannak megoldásaink, és van hozzá vizsgázott emberünk, kompetenciánk, stb. És akik most érdeklődnek a piacon, amit én láttam és beszéltem a kollégákkal, azok egyetemek, kutatólaborok, államigazgatás, egészségügy, tehát ezek, ami ebben nagy fantáziát. Szenzitív adatok. És akkor ez azt jelenti, hogy amit eddig nem tudom, egy ilyen jó erős géppel is azért 2-3 óra volt futtatni, akkor azt most ilyen 20 perc alatt megcsinálja. Jóval kevesebb idő alatt, igen, jóval kevesebb idő alatt, akár pár másodperc alatt is. Tehát attól függ, hogy milyen modell, attól függ, hogy milyen feladatot végeztetünk el vele. Mert ez speciálisan olyan kártyát és kártyákat tartalmaz, de itt nem csak a videokártya a lényeg benne, hanem az összes többi komponens is úgy van összeállítva. Mondom, én nem vagyok hardveres, de ahogy elmesélt a kolléga, illetve az ő csapata, aki most egy nagyon magas szinten ezekből levizsgázott, már nagy rendszereket is építettek, és USA-ba járkálnak meg egyéb országokba konferenciákra, illetve építeni és továbbképezni magukat, tehát nem csak tankönyvből, még azt meg, hogy annyira speciális komponensekből áll, hogy az adja a lelkét annak, hogy sokkal-sokkal gyorsabban, nem az, hogy egy PC-be beleteszek egy videókártyát. Itt ilyeneket mesél, de mondom, én nem vagyok hardveres, hogy több 100 gigabyte RAM-ot pakolunk bele ezekbe a kis gépekbe, mert az jóval olcsóbb még mindig, mint ezek a speckó videókártyák, de a videókártya úgy látja ezt a RAM-ot, mintha mint a sajátja lenne, és abban tudja a modellt futtatni, meg ugye általában memóriába futtatjuk ezeket a nyelvi modelleket. És abban tudja futtatni, és akkor az rajta lévő CPU, az a speciális CPU, az meg ugye meg tudja hajtani ezt az egészet. Szóval ez szerintem egy nagyon érdekes irány lesz, és hogyha akiket itt ugye felsoroltam, hogy államigazgatás, egészségügy, kutatás, stb., ugye ez a kezdet, ez már egy mekkora szeret a piacon, ugye, akik fogyasztanak a hardware erőforrásokat, az
potenciálisan azért egy nagyon nagy vásárló réteget jelent, szerintünk. Abszolút, és ez még itthon is létező vásárló Igen, úgy értem, hogy ez itthon. Most eddig beszélgettünk arról, és szerintem még fogunk is azért, hogy mit lehet nálatok kérni, mivel foglalkoztok, és egy picit a hogyanra is rá akartam kérdezni. Ugye egy ideje működik már a ARP-ben is ilyen önkiszolgáló portál, azt nem CSP-nek hívjátok, tehát igen. Hogy egy hasonlattal élve, egy pár évvel ezelőtt indult a bankszektorban az a trend, hogy már nem feltétlenül kell sorszámot húznom a fiókban, és oda menni a pénztároshoz, hogy adjak be egy kis pénzt, vagy kérjek egy kis készpénzt ki a számlámról, hanem az ATM-be bekerült ez a kibefizetés funkció. Először csak a befizetés, aztán már kibefizetést is meg tudták oldani, és aztán ez fölgyorsult, és most már szerintem több tranzakció zajlik a legtöbb banknál ezeken az automatákon, az önkiszolgáló felületen, mint a személyes felületen. Aha. És akkor, ha innen nézem, akkor tulajdonképpen hát 2 kattintással egy önkiszolgáló portálon meg tudom venni a licenzt, meg a hardware-t is. Igen. Tehát, hogy most, hogy kineveztek téged mondjuk vezetőnek, most meg is lehet kerülni téged egy weboldalon, ha egy kicsit sarkítok. De volt már mondjuk olyan, hogy valaki elkezdte próbálni, hogy akkor önkiszolgálni, megveszek valamit, de hogy aztán rájött, hogy mégiscsak kéne itt a királypityesz telefonszáma. De most sarkítok, de hogy persze, látod ezt, hogy mire jó ez, mi az, amit jól teljesít az önkiszolgáló portál, és hol nem érdemes az ügyfélnek ezt erőltetni, és kéne beszélnie veletek? Mi örülünk, ha mindig erőlteti, mert ugye az 0-24-es kiszolgálás, és nem igényel emberi erőforrást sem részünkről, se e-mail, se telefon, semmi ilyesmi. De az, hogy ez olyan, mint tudjátok, ezekben az influencer podcastokban, hogy a koktéllal a kezemben ott a parton, nem tudom, szürcsölök, és akkor egyszer csak cseng a telefon, hogy $1500. Igen. Csak mondom, olyan kicsi a margó a licenszeken, hogy... Azon nem biztos, hogy így cseng. Koktélből a szívószálat már fedez. De akkor is tök jó, nem, hogy a szoftvert azt meg tudja nagyon gyorsan venni, például a CSP portálunkon, amúgy a hardvert is meg tudja venni a HRP portálon, tehát akár ezeket a speckó Nvidia kártyával, vagy egyéb kártyával rendelkező hardvereket is le tudja kattintani. Már be van regisztrálva a HRP-hez, mint viszonteladó, ez egy fontos mondat abban az esetben. Régóta meg tudja venni. A hardvert is igen, már az legalább 10-15 éve van az a portálban, nem több, az nem emlékszem pontosan, és akkor az a CSP, ez meg kimondottan a Microsoft Cloud licenszek. De ugye ott vannak nagyon egyszerű licenszek, amit tényleg ő is be tud állítani bárki, tehát a kisválti rendszergazda is pár perc alatt be tud állítani egy postafiókot, ugye. Tehát, hogy és azt a licenszet le tudja kattintani 0-24-be, az mindenkinek jó, neki is jó, nekünk is jó, és akkor megy tovább. De amikor már bonyolultabb licenszeket vesz, vagy nagyobb cégről van szó, több száz user legalább, tehát ilyen középvállalatról beszélünk, akkor ők már tehát nem kattintják le, mert ugye beszerzés van, kiírás van, stb. És amikor megérkezik a szoftver valakitől, akkor valamelyik viszonteladónktól jobb esetben, akkor utána az van, hogy már sokszor előtte is, miatt ez beszerzik nyilván, vagy utána, ez előfordul, akkor ezt most valakit keressünk, hogy vezesse be. Tehát, hogy úgyis akkor kell a services üzletág, akkor kell a szolgáltatás üzletág, a kicsiket, vagy azokat, akiknek már működnek ezek a rendszerek, csak licenszet akar bővíteni, neki meg ott a 0-24 portál. Úgyhogy meghagyjuk, sőt, fejlesztjük, sőt, vásároljanak ott is, és utána, tehát mondok most egy példát, ez pont mai nap volt. Tehát a SharePoint rendszer kell neki egy új, a licenszet akár meg is tudná venni a portálunkon, de nem vesz meg még semmit, hanem azt mondja, hogy ki fogja ezt nekem átmigrálni a régiről az újra. Hogy ez egy on-premises SharePoint rendszer ráadásul. És akkor holnap reggel fogjuk azt megbeszélni, tehát így a házon belül nálunk is most még egy picit így keringett, ami kialakul a struktúra, hogy van egy ilyen lead, és akkor a tegnapi megbeszéléssel jelentkeztem, hogy akkor ezt mi, mint szolgáltatás üzletág meg tudjuk csinálni, on-premises SharePointból, egy SharePoint SE Editionben, ilyen szerver Subscription Editionben át tudjuk telepíteni. És akkor utána, már ma beszéltem is az ügyféllel, és akkor holnap lesz egy konkrét meetingünk, tehát azt nem fogja lekattintani a portálon. Ugyanide kapcsolódik, hogy ha jól tudom, akkor a HRP-nek azon kívül, hogy ezek a portálok működnek, a user oktatási rész is működik, tehát van egy e-learning. E-learning portál is, igen. Hát már átirányítjuk utána oda a felhasználókat, hogy vettél ilyen licenszet, hogyha alapsegítség kell neked a beállításban, akkor ne a services üzletágat keresd, mert mondjuk vettél egy backup szoftvert, és azt úgy kell beállítani, hogy next. Általában a 5-10 userre biztosan. Ugye? Utána... Egy cseles kérdés van, hogy igen, nem, de hogy azt lehet fordítva is. Igen. És akkor kapjanak azonnal segítséget, szintén 0-24-ben, lehet, hogy hétvégén van ideje megnézni, lehet, hogy este nézi meg, stb. Akkor ugye minket nem fog elérni, tehát mi munkaidőben dolgozunk, projekt alapon általában, megállapodott órakerettel, vagy megállapodott költségkerettel,
Tehát nyilván mi először felmérünk, ez egy lassabb folyamat, inkább nagyobb migrációk, nagyobb bevezetések, hogy felmérünk, adunk rá egy árajánlatot, elfogadják, kitűzünk rá egy időpontot, hogy mettől meddig fogjuk megcsinálni, és akkor emellett a portálok meg pont azt segítik, hogy mindenki más is azért tudja haladni a saját tempójában, megveszi a licenszet, megnéz egy oktató videót, ha szerencsés, akkor meg is találja nagyon hamar hozzá azt a videót, már elkészült, most már több száz videónk van fent, és azt mondja, hogy ez a termék egy egyszerűbb beállítás a 15, 25, 35 userre meg tudom én is csinálni. Jaj, de szuper, megkaptam minden segítséget online, a digitális térbe, a HRP-ből. Aztán majd, ha nagyobb céghez kerül, mert majd ugye nekünk viszonteladóink vannak, szolgáltat kis cégnél, szolgáltat közepesnél, nagyobbnál, és ott komplexebb projekt van, videó alapján nem fogja tudni megcsinálni, akkor, vagy nem is akarja bevállalni ezt, akkor megcsináljuk mi helyette az ő sapkájába. És igaz az is, hogy ti tartatok olyan oktatást, ami személyes oktatás? Tehát, hogy így van kis oktatóterem, ahova elhívtok embereket? Igen. Ezt ugye nem is mondtam az első kérdésnél, a csapatfelépítés az hogy néz ki, hogy az oktatás is benne van a portfóliónkban, és akkor van saját oktatótermünk, és akkor egy nagyobb cégnél, ahol van 5-10 rendszergazda, vagy akár több is, most is van ilyen oktatásunk, tehát felhőbevezetés, de egyúttal a lokál IT-nak a leoktatása, amúgy vagy majdnem 20 vannak a fejlesztőkkel együtt. Most néhány fejlesztő is beült például, hogy Azuros tanfolyamra, csak legalább lássa a keretrendszert, hogy néz ki. Bár nem fejlesztőknek szóló tanfolyamot tartottam, hanem üzemeltetőknek, de hogy lássa a keretrendszert, hogy néz ki, meg a szolgáltatásokat, meg a lehetőségeket. A fejlesztők is megnézték, egy pár napra beültek, nem az összesre. A rendszergazdák meg végigülték, hogy így kell virtuális gépet csinálni, így kell hálózatot. Mi már közben akik megcsináltuk, de hát ugye azt bővíteni akarják, azt karban akarják tartani, ugye, azt felügyelni kell, üzemeltetni kell, stb. Úgyhogy jöttek oktatásra, kaptak először egy egyheteset, aztán még egy pár naposat, és most már csak online folytatjuk. Tehát amikor kérdésük van, akkor ilyen konzultációs jelleggel 2-3 hetente 2 órára találkozunk, hogy hát ezt hogy kell megcsinálni. Elhangzott ilyen, hogy akkor Intune migrációval foglalkoztok, backup telepítésekkel, licencbeállításokkal. Nektek készül egy ilyen szolgáltatás katalógus. Ja, tehát, hogy mi ez a szolgáltatás üzlete, mi mindent tud. Meg hogy jött létre? Tehát, hogy egy kicsit tudsz erről beszélni az evolúcióról. Tehát, kiegészítjük egymást a műsorvezető társammal, mert azt akartam kérdezni, hogy hova akarjátok ezt elvinni, ő meg teljes joggal azt szeretné tudni, ugyanilyen elánnal kérdezvén, hogy túl sok a kérdés, várjatok. Ezért ülsz most ott sarokban, mint vendég. Tólig légy szíves válaszolj nekünk, addig mi kimegyünk kávézni, nem fogja látni a kamerát. De várjatok, most egyszerre 2 kérdés volt, végigre válaszolni. Kezdjük a Zoliéval időrendben. Jó, még egyszer akkor, Zoli? Mindegy. Az én kérdésemnél az volt a lényeg, hogy mi volt az evolúciója. Tehát, hogy jött maga az ötlet, hogy egyébként szolgáltatásokat is elkezdtek bevezetni, és hogy ez egy üzletággá válik. Ja, hát ez nagyon titkos, ezt nem mondhatom el. De van egy nem hivatalos verzió, azt már szeretnénk hallani. Nem, hát ez régóta terben van a HRP-nél, és volt is eddig is HRP Services, csak mondjuk úgy, hogy nem nyomtuk a padlón a gázt. Volt egy elképzelés annak a csapatnak, aki ezt elkezdte csinálni. Én megcsináltam ilyet ugye a saját cégbe 10 éven keresztül, tehát hogy nem licenszet adok el csak és kizárólag, hanem be is vezetem és üzemeltetem is utána ezt a dolgot. Tehát keresek egy nagyon picit a licenszeken, utána egy egyszeri díjat a bevezetésen és egy folyamatos bevételt ugye az üzemeltetésen. És akkor nekem volt beszélgetésem az ügyvezetővel többször, és megkerestek minket olyan projekttel partnerek, ugye a partnereken keresztül dolgozunk, regisztrált viszonteladókon keresztül, hogy tudtok-e segíteni ilyen bevezetésbe, olyan bevezetésbe, olyan bevezetésbe, és akkor már ott voltam régóta, ugye 1,5 éve külsősként a HRP-nél, mint szakértő, és akkor mondtam, hogy ezeket miért engedjük el, miért nem csináljuk meg, és akkor miért meg tudnánk csinálni, igen, és akkor tudsz hozzá csapatot építeni, igen, és akkor... Tehát, hogy így alakult ki az evolúció, és akkor visszatérve a szolgáltatás katalógusra, vagy a szolgáltatás listára, hogy ha indítunk valami új dolgot, akkor én abból indultam ki, és erre szerencsére támogatást is kaptam házon belül, hogy nem mehetünk oda, meg a sales sem mehet oda a partnereinkhez, hogy képzeljétek el, most van egy új csapatunk, egyre 4 vagy 5 főből áll, és akkor mi bevezetünk neked szinte bármilyen szolgáltatást, most nyilván egy kis túlzással, és akkor jó, de mit? Hát van ilyen is, meg olyan is, és akkor egyik szélsz erről fog mesélni, másik arról, egyik kifelejt valamit, stb. Tehát először magunknak szedtük össze házon belül, hogy na jó, de akkor miben van kompetenciánk, és akkor készült egy 120-as Excel táblázat, SharePoint online-on tárolva természetesen, tehát legalább ennyi azért legyen,
most egyre csak oda feladtuk közös tárba, és akkor elkezdtük beírni a neveket, hogy ki a 120-ból, azt én állítottam össze, ezek általában Microsoft és cloud szolgáltatások, és van ilyen 30-40 most már ilyen on-premises, földi, egyéb más szoftverek, tehát nem Microsoft, hanem mit tudom én, Kaspersky, nem tudom, bármilyen más. Igen, tehát ami minden, amit forgalmazunk, ugye rengetegféle termék, és akkor odaírtuk a kollégáknak a nevét, és akkor egy kis különböző jelekkel, hogy expert benne, medior, senior, stb. Nézzük meg, hogy mi az, amivel előmerünk rukkolni, és az most a weboldalunkra is ugye kikerült, majd most indul jövő hétfőn pont szeptember 1-én a hrpservices.hu weboldal, és akkor ott már ezek kint is lesznek konzultációk, kéréssel, leírással, mindennel, az összeset feltöltöttük, mind a 120 valahányat, hogy amikor valaki csak így online keresget, hogy szolgáltatót, ugye, meg megoldásokat, akkor azért lássa, hogy egészen széles portfólió mozgunk, de mondom, ebben csak a Microsoft van benne, meg az on-premises, illetve hát a Linux is benne van, mert a Microsoft felhőben is sokszor foglalkozunk Linux szerverek üzemeltetésével, tehát hogy én ezt már egyben nézem. A Linuxosok mondjuk ezzel lehet, hogy mosolyognának, de hogy ez így Microsoft Cloudban sem már régóta nem meglepő dolog, hogy Linux szervereket futtatunk, meg szolgáltatásokat, meg konténereket, stb. Úgyhogy először magunknak készült, letisztáztuk, hogy akkor milyen kompetenciával rendelkezünk, hány fő, melyiket kell még bővíteni, tehát ott már hamar kiderült, hogy Power platformba kell felvennünk embert például, meg ilyen Power, tehát olyan folyamatautomatizáció, stb. Tehát nagyon sokan keresik az AI megoldást, azonnal oda akarnak ugrani, de a folyamataik nincsenek rendben, és akkor miért nem csináljuk azt, hogy folyamatokat rendbe rakjuk, automatizáljuk, és elé teszünk egy chatbotot, mert ilyet már is csináltunk több helyen, és jól működik, és tetszik az ügyfélek, hogy nem csak beszélgetni lehet azzal a chatbottal, hanem feladatokat is végrehajt utána. Hát valójában nem a chatbot hajtja ugye végre, hanem az info áramlás. Hát elindítja például a flow-t, és akkor lefut a flow, de ha előtte ugye nem tettük rendbe a folyamatainkat, akkor milyen flow fut le? És hová szeretnél elvinni? Másképp kérdez, hogy van-e olyan vízió, amivel mondjuk most mondtad, hogy egy 5. embert fölveszel, amivel meg tudsz győzni egy ilyen level 3-as embert, hogy itt a helyem. Hová szeretnétek elvinni az üzletágat? Ezzel még, nem azt mondom, hogy ezzel még így nem gondolkodtam, hanem arra akartam neked válaszolni, hogy aki most így szembe került, hogy jönne hozzánk dolgozni és foglalkozna ilyen területtel, az ismertségből. Tehát ez egy olyan dolog, hogy ezzel foglalkoztam 10 évig, és szerencsére azon kívül, hogy sokan nem bírták a stílusomat, ahogy én vezettem, vagy ahogy én ezt csináltam, de nagyon sokan megbírták is. És azokból az emberekből meg tudok meríteni, akivel már dolgoztam együtt, és mondjuk nagyon jó kolléga volt valamelyik másik cégnél, vagy éppen nálam dolgozott 10 évet, vagy én dolgoztam vele projektben, és nyilván először ezekből a kapcsolatokból keres az ember. Tehát, hogy mert akkor sokkal könnyebb meggyőzni. Mert tudja, hogy körülbelül mit építettünk a Kingsall Gloucesterbe, vagy saját cégembe Kingsall, aztán később Gloucesterbe, és hogy körülbelül mihez értek ezen belül. Mert a csapatépítéshez azt folyamatosan tanulom, de a technikai részhez meg ugye nagyon jól értek. És vannak olyan emberek az én szerencsémre, akik szeretik az olyan vezetőket, akik inkább technológiai emberek, és nem vezetők, mert azok is nagyon jók, és nagyon kellenek, csak hogy mi olyan területen dolgozunk, ahol szerintem jó, hogyha a vezető is technológiához ért. Nagyon jól ért hozzá, és pontosan tudja validálni az egyes lépéseket, ajánlatokat, folyamatokat. A szolgáltatás katalógust. Igen. Hát sajnos azért kellett nekem összerakni. Ezért lettél te a vezető. Oké. Itt a félidő. Mindenki tudja, a hallgatók is, és ti is, hogy mi jön. Az a kérdésem, hogy emlékeztek arra, hogy amikor legutóbb Pityasz itt volt, akkor mire kérdeztünk rá? Én emlékszem, gyümölcsökről beszéltünk. Igen, így volt, gyümölcsság, bokrok. Na most bemennék a lakásba, és azt találtam ki, hogy beszélgessünk a lakberendezésről, hogy ez nektek mondjuk felszabadító önkifejezés, vagy éppen egy ilyen szükséges rossz, ilyen, nem tudom, pénztárca, meg időrabló dolog legyen vége mielőbb. Én kezdjek. Igen. Én most pihenek. Rég szólaltál meg, ez kétségtelen. Hát, van ez így. 50 éves belső építész, építőipari cégünk van. A bátyám belső építész, a édesapám építész volt. Én gépész lettem. Egyébként engem a magam részéről megnyugtat ez a belső építészeti, foglalkozom vele. Sőt, hova tovább, abszolút kizártam az életemből, ezt a híradókat nézek, és kezdek megőrülni tőle. Részt, de a Spectrum Home az király. Az egy népszerű műsor nálam.
Amikor a gyümölcsfákról beszélgettünk, akkor elmeséltem, hogy kicsi gyümölcsfáink vannak, mert nemrég építkeztem, és vége. Most? És ugye De egy év alatt sokat nőttek. Igen, sokat nőttek, egészségesek, jól vannak, még egy csomót telepítettem azóta. Tök jó, helyes. De ugye, hogy mivel új házat építettünk meg, akkor csináltuk a kertet is, a berendezést azt a feleségemre bíztam, de beszéltünk szakemberrel, belső építéssel, hogy mit hova helyezzünk el, hogy célszerű, nem mi találjuk ki. Az egy volt ügyfelem, tulajdonképpen mondhatnám azt is, barátom, megkértük őt, hogy van egy ilyen cége, és akkor, hogyha át akarod rendezni a lakásodat, falakat akarsz mozgatni, vagy új házat vásároltál, mondjuk nem te építetted a vásároltál, és szeretnéd berendezni, akkor van neki egy ilyen, ilyen online formot kitöltesz, az alapján egy csomó információt megtud, egy-két órás beszélgetés, megkéri a tervrajzokat, és akkor talán berendezi neked, de nem design bútorokkal, hanem csak ilyen sematikusan, hogy a tévét ne arra a falra tett, hanem ide, a mosógépet ne oda tett, hanem ide, hogyha lehet is van kiállás nyilván hozzá, a hűtő, hogyha 60 centi ide fog férni, és inkább ne oda, stb. Tehát nagyon jó praktikus dolgokat összerakott, és utána az egészet a feleségemre bíztam. Tehát, hogy én nem annyira vettem részben, de szerintem a tévét vettem én az egész lakásba, meg a saját íróasztalomat, amin dolgozom. Semmi más, de azt a tévét én sosem nézem, mert az a nappaliban van, azt a feleségem használja, tehát az is olyan, hogy még azt sem én használom. Én meghagytam neki, megbízok az ízlésében, és hát nem tudom, akkor cégeladásban voltunk, meg rengeteg munka volt, és én mondtam, hogy úgyis szép lesz szívem, úgyis jó lesz, biztos te jó színvilágot megkérdezett, meg egy-két dolgot persze átbeszéltünk, de néha mondta, hogy túlságosan rám hagyod, de én annyira ráhagytam, hogy mondtam, hogy szabad kezet kapsz, csak legyen valamikor kész, és költözzünk ki a nyugiba. Úgyhogy én nagyon nem vettem részben, de nem azért, mert nem érdekel, hanem már akkor éppen nem volt rá időm, és tök jó volt, hogy a feleségemnek volt ideje ezzel foglalkozni, és akkor nagyon megegyezik az ízlésünk, vagy nagyon közel van egymáshoz, szóval így nem volt nehéz dolga neki sem, nem kellett validáltatni semmi különöset. Laci? Ezzel nagyon együtt tudok érezni, mert az én feleségem is olyan, akire ezt nyugodtan rá lehet bízni, ő szereti, és rengeteget olvas utána, mert érdekli, meg nézeget egy csomó kép, ott van a fejében, szerintem már vagy több ezer ilyen kép, hogy mi hogy néz ki jól egymás mellett, vagy színben, méretben, bútorban, egyebek. Egy picit engem is érdekel, de én biztos, hogy nem nagyon nézegetek ilyet, tehát egy évben talán 2-szer jön rám, hogy ilyen tartalmat fogyasztok, akkor is inkább papíron szeretem valahogy, nekem az egy lakberendezési témájú újság, a veranda stílusát nagyon szeretem, és az nagyon jó, de ez utána fél évig elég. Viszont amit én nagyon szeretek, amikor tényleg be kell rendezni, hogy jól elférjen, ne legyen zsúfolt. Nekem a legfontosabb ebben a témában az, hogy ne érezzem olyan összevisszának, hanem tényleg nyugalmas környezetnek érezzem, ahhoz az kell, hogy egyrészt elpakoljunk, rendet tartunk, tisztaságot igyekszünk, az időmenedzsmentnek megfelelő mértékben, meg a 3 gyermek, ugye, viszont azon túl is, hogy úgy érezzem, hogy az olyan otthonos. Na most még egy picit a személyes szálnál, de mégis szakmai kérdés. Hogy István, te azok közé, a vezetők közé tartozol, ahogy mondtad is, hogy technológiából jössz, tehát szakemberből léptél följebb, vagy elő, vagy át vezetői szerepbe. Hogyan éred meg most ezt a helyzetet? Voltál is már ilyenben, tudom, tehát hogy nem ez az első eset, de hogy mondjuk így a kollégákkal kapcsolatos viszonyban, és most nem csak azért, mert ugye mi 3-an beszélgettünk, de hát nagyon sok ezer ember kerül ilyen-olyan helyzetbe, amikor kollégákkal kell foglalkoznia. Mennyire engeded el a kezüket? Minden kollégádban, akit fel akarsz venni, magadat keresed, vagy ezt már elengedted, másképp tárgyalsz-e mondjuk, ha most a kollégákat egy kicsit félretesszük, másképp tárgyalsz-e vezetőként, mint szakemberként tárgyaltál, tehát hogy ilyenekből, ha valamit megosztanál, azt megköszönöm. Biztos, hogy másképp tárgyalok, mert mindig technológia oldalról közelítem meg a kérdést, viszont nagyon sokan meg ezt szeretik. Tehát főleg, hogyha most servicesről beszélünk, hogy bevezetés lesz, vagy migráció lesz, vagy valamit lebontunk és valami újat felépítünk, akkor ott nekem az a tapasztalatom, hogy szeretik a partnerek is, meg az ügyfelek is, hogy már egyből szakemberrel tudnak beszélni, sőt, meg is lepődnek, ez a korábbi pozíciómban is így volt, hogy miért vagy te cégvezető, vagy ügyvezetőigazgató, vagy ZRT-be vezérigazgató, amikor igazán végül veled beszélünk. Van, hogy kollégáddal, de van, hogy veled beszélünk is. Mert nem akarom elengedni a technológiát, közel akarok maradni hozzá, a legnagyobb tapasztalatom van a cégbe idézőjelben, tehát mindig volt valami válasz, ami valós válasz is volt természetesen, hogy miért. Meg szeretem is csinálni, és ugye fontos volt, hogy mondtam az ügyfélnek, hogy szeretem csinálni, nem akarok én egész nap a vezérigazgatói irodába ülni, amikor még saját cégbe voltam, vagy most más pozícióban, de hogy nincs is saját irodám, úgyhogy nem tudok ott ülni egész nap, nem is akarok. Szóval, hogy
A tárgyaláshoz biztos, hogy másképp néz ki, és nagyon-nagyon sok helyről kaptam pozitív visszajelzést, hogy jobb így, hogy nem egy szélszessel beszélnek, utána az még hátra adja a csapatnak, utána visszakérdeznek, utána elfelejtődik valami, stb. Nem közvetlenül megvan az információ, és utána osztom szét a feladatokat. Nekem ez könnyebbséget jelent. Egy picit rossz, mert ugye terhelődik az ember tőle, de hogy én szedem be az információkat, utána ismerem a csapattagokat, hogy ki miben erős. Nyilván most ehhez még nekem idő kell, mert ugye egy hónapja csináljuk ezt. Tehát ezekkel a kollégákkal dolgoztam más viszonyban, külsősként, stb., de az, hogy most így, ha nem kerültek, akkor mostantól már csak ezzel foglalkozunk, nem az, hogy egy kicsit ezzel is, kicsit azzal is, stb. Tehát még azért ki kell ismerni őket, azért lehet a kompetencia táblázat, stb. Nekünk is belül, akkor te csináld meg ezt, légy szíves, te ezt, és akkor én néha ránézek, meg rajta tartom a szememet, de például van kollégám, aki nagyon önálló, és ezekből már vesz is át tőlem feladatot. Nem akarok mikromenedzselni, nem is szeretek, szerintem szétapróz nagyon. Tehát, hogy nem akarok olyan hibákat elkövetni, mint a saját cégemben, hogy azért nem tudott a cégem tovább fejlődni, mert én voltam a gátja a továbbfejlődésének, ugye, hogy annyi mindent egy kézbe tartottam. Úgyhogy most sokkal jobban figyelek rá, hogy önállóan old meg, nem mikromenedzselek, és akkor keressél, hogyha kérdésed van. És akkor az lehet szakmai, vagy lehet az, hogy holnap szabadságra mehetek-e, vagy bármi más egyéb, ami a vezetői feladatokhoz tartozik. Úgyhogy én most úgy elengedtem a kezüket, és figyelek, hogy így figyelj, csak akkor keresetek, hogyha bármi problémátok van. Valaki beszólt, hogy miért nem vagy home office-ba, vagy miért vagy irodába, vagy fordítva. Küld hozzám, ha szabadságra akarsz menni, lebetegedtél, rosszul érzed magad, szóljál nekem, meg hogyha migrációval akadtál, akkor is szóljál nekem, de amúgy megbeszéltük a feladatokat erre a napra, vagy erre a hétre, attól függ, hogy mikor beszélünk, nem túl sűrűn különben, és akkor légy szíves, csináljátok, én meg néha kérdezgetek. És akkor ezek a feladatok, folyamatok, amiket amúgy ügyfél oldalon is kezelsz, meg fejlesztetek, ezek azok, amiket most alakítotok ki belül is, nem? Hát igen, illetve ezeket dokumentálom is. Tehát, hogy akkor ezt így csináljuk, de nem csak a folyamatot, hanem azt is, hogy most az egyes projekteket, és most emiatt lassabban is haladunk, az egész projektet is dokumentáltatom. Illetve amiben most én veszek részt, akkor én is dokumentálom, és akkor építünk egy ilyen, hát most én úgy neveztem el, csak úgy, mert minden ilyen gyorsan indult el, hogy Service Delivery Library, tehát hogy legyen egy online folderünk, ahol összegyűjtjük azt a tudást, hogy eddig milyen migrációkat, projekteket csináltunk. Ezek általában Word dokumentációk, ezek általában már ilyen customer ready kész tudszok, tehát hogy annyira megírjuk, hogy ez akár oda is hagyjuk neki PDF-be, mert ugye valaki dokumentációt is kér a végén, de ezt magunknak is megtartjuk, mert majd ugye a saját chatbotunk, ami elkészült már házon belül, most 2 fajta csináltam, egy Azure-osat, meg egy M365-ös technikai chatbotot, ami a level 1-es kollégának segít, de azt tud merítkezni. Vagy az értékesítőnek utána. Később majd szeretnénk az értékesítőknek is, még nem tartunk ott, mondom, 3 hete indult ez az egész, tehát már ahhoz képest olyan sokáig elmentünk 3 hét alatt. Én szeretek a jövővel foglalkozni, ezt tudjátok. HRP Wiki. Kaptak az értékesítők is, de ez inkább ilyen technikai chatbot lesz, tehát hogy, és akkor hozzákötünk egy learn.microsoft.com-ot, tehát egy hivatalos forrás, nem kereshet interneten, nehogy összeszedjen. Ugye ezek a chatbotok keresnek Stack Overflow-tól kezdve bármilyen más oldalon is, meg akkor simán a keresőben. És én meg azt akarom, hogy ezek a chatbotok a mi dokumentációnkból válaszoljanak, illetve a learn.microsoft, tehát hivatalos forrásból válaszoljanak, sehonnan máshonnan. Tehát, hogy, és emiatt most egy kicsit ilyen lassabban építkezünk, készül erről egy dokumentáció. Úgyhogy, de röviden válaszolva most szabadjára vannak engedve, és figyelek, ki mennyire önálló, ki az, akinek inkább jobban ki kell adni a feladatot. Már látszik is, hogy vissza kell kérdezni, hogy de megcsináltad, de igen, megcsináltam, jó, akkor a plenerben miért nem pipáltad be? Ja, de igen, bepipáltam, jó, akkor nézzük meg, miért nem kaptam róla értesítést, vagy valóban nem pipálta be, tehát hogy még vannak ilyen folyamathangolások, ilyesmi, és nagyon hamar kiderül, hogy ki az, aki, már most látszik különben, hogy ki az, aki önállóan, és túlzottan is megy előre, és néha szólni kell, hogy infót kell osztanod velem, és a többiekkel. Valamilyen formában ez lehet közös chatcsatorna, lehet közös e-mail cím, de hogy nem tudjuk, hogy hol tartasz abban a folyamatban, és amikor az ügyféllel beszélek, akkor igazándiból én nem tudom, hogy hol vagy te. Egy teljesen új irány, amit mondtál itt a témák között a felhőn belül, vagy így a felhő szolgáltatásokon belül, amikor hozzáadott értéket adsz a disztribúció mellé. Erről beszélgettünk talán a legelején, vagy így az első 10 perc környékén, hogy van hardware, meg van kapcsolódó felhőszolgáltatás, és ezt akkor így egyben kezelitek. Engem érdekelne az, hogy ezt hogy tudja kezelni a piac, mert azért nagyon sokszor szerintem még erre nincs felkészülve egy cég. Ő neki a folyamatai, meg a döntései, meg a kiírásai ahhoz vannak szabva, hogy akkor ő most vesz licenzt, meg
egy teljesen másik folyamatban, akár egy másik adminisztrátor segítségével a cégben vesz hardvert, és egy harmadik projekt, vagy üzleti, vagy nem tudom milyen vezető alatt megpróbálja ezt használni. Igen, ez így van sajnos. Ugye? Hogy ez életszerű? Szóval, hogy most mit tudtok ti ezzel az ügyfél oldali állapottal, fejlettségi szinttel kezdeni? Hát ez sales-képzés. Tehát ez sales-képzés, mert nézve a sales-es kollégák kommunikációját, ugye történhet írásban, meg telefonon is, most azzal is próbálkozunk, hogy ezt AI-jal hogyan tudjuk feldolgozni, ugye minél gyorsabban. Hát ugye a telefonrögzítésekből lehetne ugye nagyon sokat, de hát nagyon sok kereskedő mobiltelefonon beszél. És akkor ugye az nincs rögzítve. Tehát, hogy nekünk is még a házon belül ezt át kell beszélni, mert ugye én berobbantam az ötlettel, hogy jó, hát ezeket akkor remélem, hogy rögzítjük, és akkor ezeket ebből nyerjük ki, hogy milyen beszélgetések, és akkor ezt majd AI-jal egy kicsit ki tudjuk elemezni gyorsabban. Hogy mi történik, hányszor kérdez vissza, jó kérdez vissza, stb. Vagy magától ajánl le szolgáltatást. Na, kiderült, hogy mobilon beszélnek, oké, fussunk még egy kört, akkor nézzük meg az e-mail kommunikációt, hogy abban. És akkor azt látjuk, meg tegnap is voltam az irodában, és nem messze ülök a szélsesektől, hogy hát most ez milyen ügyfélkérés volt, hogy ennyit írt, hogy kérek egy grafikai munkaállomást. És nekem meg egyből tudod, így eszembe jutott, hogy na jó, akkor most adsz valaki valamilyen vasat, ugye? Meg vajon eszébe jut-e, hogy mondjuk Azure-ból, vagy bármilyen más felhőszolgáltatásból grafikai munkaállomás percdíjban, vagy óradíjban, ugye? De mi volt a szélszesnek a válasza, hogy hát bakker, ez milyen ajánlatkérés, már ezzel mit kezdjek? Már úgy sétáltam volna oda, de ugye nem az én dolgom, hogy ja, hát egyből lenne 3 ötletem, tehát hogy így... Hát ez nagyon nehéz. Ez egy hosszabb folyamat lesz. Én ma többet hallgatok, mert azt gondolom, hogy egyrészt István elképesztően jól foglalja össze, tehát hogy nem érzem a készségemet, hogy most én itten kérdezgessek még, amikor már... Hát, hogy elfáradt a délelőtt, tudod. Nem. Tehát a 2 dologba tudok, és ebben most, hogyha megengeditek, akkor fölteszem a kérdésemet. Az egyik a vezetőképzéshez kapcsolódott, de ott korlátlan mennyiségű kérdést tudok föltenni, ezért inkább elengedtem. Rólad szól. Már hogy a műsor rólad szól, de hogy a vezetőképzésen belül pont ezeket látom, hogy mekkora problémával küzdenek a jelenlegi hozzánk a Szélénk hangárba érkező vezetők, hogy tudnak új csapatot létrehozni, az új csapaton belül hogy tudják koordinálni és kontrollálni a benne lévő kollégák által végzett munkát, és hogy ez egy mekkora félelem önmagában, hogy nem tudsz nyomkövetőt kötni a bokájára, de mégiscsak kéne, hogy munkát végezzen, és ennek a nagy százaléka miatt hal meg a home office nevezetű munkavégzés, miközben a generációváltásban és Schönherces felmérés tegnap jött ki, tudom mondani, hogy majdnem 70%-a az új munkavállalóknak home office szeretne. Igen. És itt ebben lesz egy ilyen ambivalens dolog, hogy most, hogyha túlnézünk AI, chatbot, egy csomó mindent a virtuális térbe próbálunk meg átrakni, a vezetőknek a virtuális skilljeit meg nem képezzük. Ez az első gondolatom. A másik gondolatom, hogy a sales-es képzés. Ugye? Tehát, hogy a saleshez tartozó folyamat, hogy mitek van, mit értékesítetek, ez is egy ugyanolyan információbázist követel meg a salesestől, amihez nem olyan mennyiségű van, hogy nem tud hozzányúlni, mert mivel kezdje. Tehát itt van ez a workstation, és vissza fogom hozni a gondolatot oda. A Canonnál annak idején a szervizesnek elképesztően fontos marketinges szerepe van. Értékesítenie kell. Nem csak javítani, értékesíteni. Uh-huh. De nincsenek értékesítő skilljei, ő nem egy üzletkötő, azért megy, jó napot, hol a nyomtató. Most kisarkítom szándékosan, senkit nem akarok megbántani, csak hogy így lehet mondjuk ezt Spotify-on átvinni magát a hangot, hogy jó napot, hol a nyomtató, itt, kész. És elmegy. Miközben mennyit tetszenek nyomtatni, hányszor tetszenek megrúgdosni, milyen típusú papír gyűr be leggyakrabban hát vagy proaktívan azt mondja, hogy a számláló 1 milliót mutat, ide már nem ilyen eszköz kéne, ajánlhatunk-e másikat, és hogy sűrűn elkopik benne a görgő, azért kell ilyen sokat ide járnom, nagyobb teljesítményt kéne vásárolni, vagy bérelni. Igen. És ugye valakiben ez megvan, valakiben meg ugye pontosan ugyanezt szerettem volna most így visszafűzni a gondolataimban, hogy neked ebben van dolgod, mint services? Tehát, hogy visszacsatolsz nekik, hogy figyeljetek, kedves kereskedők, hozzánk ezeket a típusú megkereséseket teszik, és összefüggésben van a workstation kereséseddel.
Van benne szerepem, mert ugye, hogyha a csapatomat nem tudom feltölteni munkával, akkor miért vagyok itt, ugye? Na most egyedül nem tudok én annyi dílt hozni, meg leadet, hogy egy eleve képtelenség lenne, és nem is az a cél, akkor nem tudunk skálázódni, ugye? Úgyhogy lesz külön szélszoktatás. Most nekem az üzenetem feléjük, de hát ugye még keveset találkoztam velük, már ismernek, hogy én azt mondtam, hogy bárki bármit kérdez, akkor egyelőre írjátok azt vissza, hogy igen, tudjuk. Aztán utána majd én lekezelem, vagy az én csapatom lekezeli. Tehát, hogy általában olyan szoftvereket forgalmazunk, hogy szinte kizárt dolog, hogy ne tudjuk feltelepíteni, mert hogyha mi nem tudjuk, nincs meg hozzá tudásunk, a gyártóval ugye közvetlen kapcsolatban állunk, hiszen forgalmazzuk vagy Magyarországon, vagy egész Európában azt a terméket. Tehát akkor úgyis van technikai supportunk hozzá, akkor miért engedjük ki ezt a kezünkből, majd akkor utána nézünk, hogyha esetleg, tehát veszünk igénybe a gyártótól segítséget, és a gyártó örömmel fog nekünk segíteni, és nekünk ez még pénzbe se kerül. Csak fel kell venni a telefont, fel kell hívni a megfelelő embert, hogy az e-mailt el kell gurítani, és akkor nem baj, ha majd lesz ilyen, akkor majd én magamra vállalom az elején, és akkor utána szépen leírom a folyamatot. Most pont csináltunk ilyet kollégával, hogy minden azt válaszolta vissza, hogy régebb óta ott van, ugye foglalkozik egy területtel, egy mentési szoftvernek a megoldásával, és ugye van most egy kapcsolattartója Magyarországon, meg van most egy Indiában. És akkor minden azt válaszolta, hogy ja, én azt a folyamatot tudom. Mondom, kérdezd meg a hölgyet hivatalos e-mailben, hogy hogyan kell ilyen licenszet rendelni, és ezt e-mailbe írja le, 3 típus kell nekünk egy demo licenszbe, és azt küldje el. De hát én abból 2 tudok, és az kicsit úgy hamukázott. Abban az e-mailbe szeretném látni, azt az e-mailt elrakjuk a tudástárba, amiből majd a chatbot is tud ugye táplálkozni. 2, elütt téged a villamos, már nem itt fogsz dolgozni, vagy más pozícióban fogsz dolgozni. Vagy csak elmész 2 hétre nyaralni. Igen, nem kell fölhívjunk semmit. Tehát, hogy nem érzik még egyik másik kolléga, és a szélszes meg úgy fogjuk tudni segíteni, kapnak képzést, hogy legyetek szívesek szinte mindenre nyugodtan azt válaszolni, nagy magabiztossággal, hogy a services üzletágunk meg tudja oldani, vagy kérdezzetek vissza, hogy rendeltél ilyen és ilyen hardware-t, vagy ilyen és ilyen szoftvert, kell segítség a beállításában, mert tudunk óradíjas, projektdíjas, stb. És azzal fogjuk most őket segíteni, az is készül, hogy a szélszesnek is készül ilyen belső tudástár, tehát összeszedjük több forrásból, amit eddig a cég már rendelkezésre áll, csak nem egy helyen volt. Ugye ez szükséges ahhoz, hogy jó chatbotokat tudjunk készíteni, és jó tehát tudástárt építeni. És akkor az a szerencsénk, hogy egy ilyen Copilot, vagy ugye abban is OpenAI alapú megoldás van, tehát egy OpenAI Copilot alapú megoldás, az szerencsére ezt a levelet ő be fogja oda kopizni, mert mondjuk fáradt, meg kicsi leadnek gondolja, hogy grafikai munkaállomás, akkor szerencsénkre azt fel fogja ajánlani, hogy Azure Virtual Desktop, ilyen Nvidia eszközeink vannak, abból lehet építeni, vagy a Dell-nek, nem ezek tudom, Fujitsu-nak, stb. Meg ilyen munkaállomásai vannak, és tételesen fel fogja sorolni, és akkor ebben bízunk, hogy de ez idő, hogy ez így együttesen, tehát egy célszoktatás, egy tudásbázis építés elé egy chatbot, akkor oda dob be ezt a levelet, hogyha ugye ezek az értékesítők, akik tényleg így a frontba ülnek, és ilyen nem hideg hívásokkal, hanem közvetlen befele jövő megkereséseket kell feldolgozniuk, de naponta akár 50-100 is jön egy értékesítőnek. Nekik az ugye macerás, hogyha ilyen általános kérdés jön, mint amikor egy Excel-t kapnak, tudjátok, és csak be kell árazni mondjuk egy kiíráshoz, az ugye neki sokkal egyszerűbb, akkor ezeket adják oda a chatbotnak, és nem fog mindent helyettük megválaszolni, de rengeteg segítséget fog adni, akkor neked 4 lehetőséged van erre. Jön ez a szervezeti ellenállásnak. Igen. Tehát, hogy és akkor itt behozom meg egy jó szervezeti kultúra, szervezeti ellenállás, csak azért, hogy már annyira technológiáról beszéltek, hogy egy kicsit másról szeretnék, jó? Hát, de itt a chatbotot azért is hoztam be, hogy mi azt szeretnénk, hogy szélszesek egyáltalán nem értek a technológiához, vagy hát most nyilván, hogyha egy valamilyen eszközt vagy szoftvert sokat adtak, akkor azért nagyjából azért érti, hogy mi az, meg hogy működik, meg mire való, de hogy legyen már egy ilyen segítség. Mert én nem ülök ott például az irodában, nem is szeretnék, mert nem az a dolgom szerintem. Ezt szerencsére meg is engedték, meg is van beszélve. Mint vezető hetente egyszer vagyok benne, beszélek a kollégákkal, meg körbenézek, meg ha van papír, esetleg is még papíron kell aláírni, mert olyan típusú legtöbbet már nem szerencsére akkor aláírja az ember. Meg tényleg találkozik kollégákkal személyesen is, azért az tök jó. Többit azt ügyfélnél szeretném tölteni projekten, vagy éppen azon, hogy vadászom a leendő ügyfeleket, és nem tudok oda fordulni jövő héten szerdán. Nem biztos, hogy bent vagyok, hogy figyelj, segítsek neked ebben az egy szavas kérdésben, ezért ezt automatizálnunk kell valamilyen módon. Én nagyon örülök, hogy az Zoli ezt kihangosította, hogy tehát remélem a hallgatóknak egyértelmű, ez bármilyen iparágban ugyanígy tud működni. Tehát a tudásmenedzsment, egy tudástár, az egy olyan érték, ami megsokszorozza a potenciálját egy cégnek, és hadd tegyem hozzá, hogy még egy szempont, sok cégnél láttam ezt, hogy rendkívül fókuszáltan fejleszti minden vezető a saját területét. Az értékesítési vezető 7 nappal lát téve értékesítési skilleket ad át a saját embereinek.
a marketinges 7 nappal lát téve egyre jobb marketingeseket nevel az ott ülő padavanokból, és a projektes csapat is, és így tovább. Csak egymással nem beszélgetnek. Igen, és senki nem ismeri a Nem cég áll össze egy működését. cégé, és nem tudják, hogy tudják végigvinni az ügyfelet a folyamaton, amiben egyébként elejétől a végéig nem egy terület érintett. Ez, amit itt a Pityesz felvázolt, ez szerintem egy kiváló példa arra, hogy ezt hogyan kell integráltan fejleszteni egy cégben ezt a képességet, nem úgy, hogy mindenki a magáéra fókuszál. Viszont az időnk szűkös, ezért most ezt a pontot itt ide tettem, és szerintem a tovább gondolásra ez elég, és még egy témát behoznék. Ugye beemlítetted, mert többször, hogy van ilyen, hogy privát felhő, van hibrid felhő, van teljesen felhő, és nyilván a saját tulajdonú szerver használat az egyes szektorokban mindig is téma volt, egészségügyben, egyes szektorokban hullámzó, és időnként, és főleg ilyen kiberbiztonsági viharok idején különösen előtérbe kerül, hogy az inkább jobb lesz nekünk, mintha nagyon privát lesz, meg a kereskedelmi háborúkról is beszéljünk. Most ezen a vonalon egyet lépnék még előre, hogy mi a helyzet az EMMI megoldásokkal privát felhőben. Nagyon sokáig beszélgetve szakemberekkel erről az volt a benyomásom, hogy azért jellemzően minden szolgáltató az EMMI megoldását igyekszik preferáltan a publikus felhővel összedrótozni, hogy azt is vedd meg az EMMI-t is vedd meg, és akkor azt mindén keresem rajtad. Viszont most azt látom, hogy azért sikerül combos méretű kapacitásokat, kompetens funkciókat, stb. Megszerezni, elérhetővé vált, úgy, hogy nem publikus, hanem privát felhőben tudom ugyanazt az EMMI-t fölépíteni. Jól gondolom ezt? Most ezt igen, ebben változás van, illetve a fejekbe is ezt tisztába kell rakni, hogy a GenAI-hoz óriási kapacitás kell, illetve oda kell a legnagyobb tudás, ezért a nagygyártók, tehát a Google Gemini, a Microsoft OpenAI, a Llama, a Facebook és a többi, tehát hogy azok a saját felhőkben fogják futatni, egy olyan tudást halmoztak oda fel, meg olyan kapacitások kellnek hozzá, hogy azoknak valójában ott is van a helyük. Viszont az emberek arra nem gondolnak most, amikor ez a nagy AI hype van, hogy rengeteg feladathoz nem kell ekkora nyelvi modelleket használni, és nem is muszáj ilyen drága. Ezek azért mondjuk ki drága nyelvi modellek, tehát az OpenAI Microsoftos megoldás is a drágábbék közé tartozik. Tudom, mert árulok ilyet, meg vezetek be ilyet, és akkor ugye, hogy egy token mennyi centbe kerül, és akkor úristen, hát akkor, ha én 1000 oldalt lefordítatok vele, na de hát miért egy GenAI-jal akarsz lefordítani 1000 oldalt, amikor vannak olyan modellek, ami mondjuk tényleg egy ilyen kis eszközön, még akár egy Raspberry Pi-en is elfut, és direkt fordításra van kitalálva, és azt futtathatod helyben is akár, tehát még a kapacitás. Tehát, hogy lépjünk egyet vissza, most megvolt a nagy hype, most mindenki AI-ozni akar, már anyukám is 72 éves, és akkor minden azt válasz, hogy kisfiam, megbeszéltem az AI-jal, pedig én nem mutattam meg neki, Isten bizony. Te adtad el, hogy úgy mondjuk. Igen, mert tudod, nem tudom, mit tett fel a telefonjára, melyiket, ezek azért ingyenesek, korlátosak, stb. Nem akartam neki mutogatni, nem tudom, mit fog aztán bemásolni, tudod, hogy na, mégiscsak. És ő magától elkezdte használni, és akkor mondtam, hogy anyu, nem jó kérdést teszel föl neki, akkor butaságot fog válaszolni, a butaságot elhiszed, stb. Ez már majdnem olyan, mint amit mi Shadow AI-nak szoktunk hívni. Igen, az ez majdnem. A Family Shadow AI. Family Shadow AI. Tehát, hogy megvolt az a nagy hype, hogy már a 72 éves anyukám is magától elkezdte használni, úgyhogy én nem beszéltem neki erről, és nem mutattam meg, és akkor lépjünk egyet hátra a cégeknél, meg a valós problémákat, amikor meg akarunk oldani, akkor meg rengeteg más modell van, ami specializálva vannak egy bizonyos feladatra, és általában on-premises földön is, helyben is futtathatók át, ezek általában valamilyen konténerizált Docker alapú, vagy hasonló megoldásban, akár kis PC-n, akár ilyen nagy, amit említettem, Nvidia speciális hardvereken, amiket is forgalmazunk, tehát akár de tényleg a saját PC-n is elfuthat, meg elfuthat speckó hardveren is, azokat meg mind lehet hozni a földre. És mondjuk egy rendszámfelismerés, egy tajszámfelismerés, egy ilyen típusú dolgok, tehát ez, hogy szinte 100% pontossággal működjenek, nagyon egyszerű nyelvi modellek futtathatók földön, nem kell ehhez a legnagyobb gyártóknak a legnagyobb atombombájuk, mert azokat úgy sem lehet földön futtatni, egyiket sem, nem is engedi egyik sem, viszont van rengeteg más, ugye csak a Microsoft portfóliójában, amit tudok, az 600-valahányféle nyelvi modellből lehet választani, és ilyen varázslót tettek be a felületre, hogy beírod, hogy mire szeretnéd a nyelvi modellt használni, és nem feltétlenül az OpenAI-os sajátokra fog rámutatni, hanem egy third party-ra, csak nyilván azt reklámozza, hogy az ő felhőjébe futtass. De ezekből nagyon sokat meg lehet találni a GitHubon, és le lehet tölteni ingyenesen, és lehet futtatni a saját gépünkön, teljesen legálisan, vagy speciális hardware-en, vagy saját gépünkön. Úgyhogy
egy le ilyen lehet speciális költöztetni. hardware, az nem csiliárd, nem? Tehát, hogy Nem, mi nem, erről nem, beszélgettünk, mondjuk nem mikrofon előtt de korábban, de hogy közben ezek is ilyen néhány említettem. ezer dolláros. De közben is említettem, mert ugye volt itt már kérdés, csak akkor egy kicsit elkanyarodtunk, hogy ilyen 15 centis kis pár ezer dolláros. Igen. Tehát, hogy a pár ezer dolláros kis cél-hardware, amin a fejlesztők dolgoznak, ugye azt már említettem, tehát, hogy egészen olcsó, és az már specializált hardware, tudnak futni, úgyhogy ebben nagy lehetőségek vannak, csak tényleg a döntéshozók is, meg az átlagfelhasználók is vegyék azt észre, hogy nem csak ezek a nyelvi modellek vannak, amiket így ismerünk, ez a 4-5 nagy, és fel vannak hype-olva, ami valóban jók is, de azok Gen AI, és nekünk nem arra van szükségünk minden feladat végrehajtásához. Múltkor volt egy ügyfélesetünk, azt mondjuk pont az úrba csináltuk meg, de hogy ez nagyon drága lesz, mert napi 1500 CV-ből kell kiszedni adatokat, de mit kell kiszedni? First name, last name, meg ilyen dolgokat. Meg mire jelentkezett, milyen pozícióra megírt. Tehát szavakat kellett kiszedni OCR-ezett, szkennelt dokumentumokból, így. És akkor kiderült, hogy ilyen 1500 CV-nek a feldolgozása $1-2, vagy még annyi sem. És ez a drágább modellel. Amúgy a drágább modell az azt jelentette, hogy a GPT-ből a 3.5-öset, tehát nem most már ugye 5-ösnél vagyunk, hanem a 3.5-öset, mert a Microsoft is azt javasolta, hogy a GPT-ből az a legjobb erre. Tehát nem az 5-ös, meg mondjuk akkor nem volt még 5-ös, de 4.1-es már volt. Igen, hát az érvelésnél kell a magasabb verzió. Igen. De most egy csomószor nem akarunk ugye ilyen érveléses funkciókat földön az egészségügyben. Igen, csomó helyen nem ott tartunk. Ott sem, meg feltétlenül a CV feldolgozásnál sem szeretnél. Így van. Egy ilyen szituációban az lenne a 5-ös modellnek a hozzáadott értéke, hogy nem a HRS beszélget a például, szakmai vezető mellett ülve a jelöltel, hanem egy mesterséges intelligencia kérdezgetés és véleményezik. De a HR-nek is tök jó lenne, hogyha ebben egy kicsit ugrana egyet, mert hogy itt pont az a lényeg, hogy ebből a tudásbázisból most egy kicsit a HRS sorstársak felé szeretnék ilyen dobókörtét nyomni, mint az életmentők, hogy figyeljetek, ha van egy tudásbázis, akkor azt is meg fogjátok érteni, hogy a skill, amit kerestek műszaki pozícióra, az miket kell, hogy tudjon. Abból nagyon könnyű kérdezni. Hát szerintem ennyi elég lesz belőlünk, de ha nem, akkor is le kell zárjuk a beszélgetést további időhiányában, és a többit rá kell bízzuk a közönségünkre, meg kell bíznunk bennük, hogy ezt tovább tudják gondolni. Köszönöm szépen, István, vagy Pityesz, ha szabad, hogy itt voltál velünk ismét. Köszönöm szépen a meghívást. Köszönöm.